Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntek benneteket a 2024 első testületi ülésén. Kedves tévénézőket is köszöntöm, egyben a képviselőtestület nevében boldog új évet szeretnék kívánni. A jegyzőkönyv vezetésére Harmati Évát kérem fel, megállapítom, hogy a testület határozatképes. 2 jegyzőkönyv hitelesítőt szeretnék. Doktornő és Győri Ferenc. Képviselőtestület, aki egyetért vele, az készfejútással jelezze. 6 igennel egyhangulag elfogadva. A kiküldött napirendi pontokkal, aki egyetért, az készfejútással jelezze. 6 igennel egyhangulag elfogadva. Első számú napirendi pont tájékoztató a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról. Eljutottunk oda, hogy időben mindenki megkapja 1 héttel vagy 6 nappal előtte az anyagot. Kérdezném a képviselőtestületet, hogy valakinek az első számú napirendi ponttal van-e kérdése, hozzászólása. Amennyiben nincs, akkor Megyesbodzás község önkormányzat képviselőtestülete az alábbi döntést hozza: a 138, 142, 144, 146, 147, 154, 155/2023 KT számú érdemi döntést tartalmazó határozatok végrehajtását elfogadja. Aki ezzel egyetért, készfejútásra jelezze. 6 igennel egyhangulag elfogadva. Szeretném még tájékoztatni a kedves tévénézőket és a testületet, Szabó György nem tud jelen lenni, jegyzőasszonynak lett szólva. Második számú napirendi pont, beruházási hitel 2024. Feri, ügyrendi bizottságon tárgyaltátok, milyen döntés született? Tárgyaltuk és elfogadásra javasoljuk. Valakinek kérdés, hozzáfűzni való? Amennyiben nincs, Megyesbodzás község önkormányzat képviselőtestülete úgy határoz, hogy az OTP Bank NRT Dél-Alföldi Régió Békéscsabai igazgatóságától, mint számlavezető intézettől 20 millió forint összegű célhitelt vesz igénybe. Aki ezzel egyetért, készfejútással jelezze. 6 igennel egyhangulag elfogadva. Harmadik számú napirendi pont, Nagykamarási Közös Önkormányzati Hivatal 2024. évi költségvetés tervéről tájékoztatás a Megyesbodzási kirendeltséghez kapcsolódóan. Feri, ügyrendi bizottság tárgyalta. Tárgyalt az ügyrendi bizottság és elfogadásra javasolja. Valakinek kérdés? Hozzászólás esetleg? Akkor felolvasnám a határozati javaslatot. Nagykamarási Közös Önkormányzati Hivatal 2024. évi költségvetési rendeletével, aki egyetért, készfejútással jelezze. 6 igennel egyhangulag elfogadva. Éva, van más még hozzá? Az előzőhöz volt ez a kitekintő határozat. Ja. Beruházási hitel. Tehát, hogy a 2 határozat van, elnézést. Bocsánat, akkor visszavonnám még a beruházási hitelhez. Arra felolvasnám a határozati javaslatot. Megyesbodzás község önkormányzat képviselőtestülete Magyarország gazdasági stabilitásáról szóló 2011. évi. Most az meg vagyok lőve hirtelen. Mi az a szám? Mi az a fel? Na? 194. 194? 194. törvény, valamint az adósságot következtető ügylethez történő hozzájárulás részletes szabályáról szóló 353/2011-es kormányrendelet alapján az önkormányzat saját bevételeinek, valamint adósságot keletkeztető ügyleteiből eredő fizetési kötelezettségeinek a költségvetési évet 3 éve várható összegéről szóló kimutatást a határozat melléklete szerint elfogadja. Aki ezzel egyetért, készfejútással jelezze. 6 igennel egyhangulag elfogadva. 4-es számú napirendi pont, Megyesbodzás község önkormányzat 2024. évi költségvetése. Feri, az ügyrendi bizottság tárgyalt, milyen döntés született? Igen, tárgyalt az ügyrendi bizottság, és alapvetően egyet is ért az előterjesztéssel. Egy téma felvetődött azonban
Nem csak a bizottság tagjai között, hanem ugye itt voltak a képviselők is a megbeszélésen, és ugye elég részletesen tárgyaltuk itt a dolgokat. És a beruházások címszó alatt elkülönített pénzünk terhére, figyelembe véve azon sajnálatos eseményeket, amik a közbiztonsággal kapcsolatosak, vagyis ugye itt a vagyon elleni bűncselekményeknek a megjelenése, ami sokáig nem jellemezte a nyugodt, csendes kis falvainkat, most rendkívül mértékben ugye ez elharapódzott, és ennek mi úgy látjuk, hogy egy esetleges gátat szabhatna, vagy elrettentő erővel bírna, ha úgy, mint más településeken az önkormányzat rendelkezne valamilyen kamerarendszerrel, ami adott esetben ugye visszanézve, tehát egyrészt megkönnyíteni azt, hogy a bűncselekmények elkövetőit a rendőrség megtalálja, másrészt én azt gondolom, hogy azért egy visszatartó erővel is bírna ez. Ugye természetesen ezzel kapcsolatban most nem tudunk anyagi keretszámokat mondani, de ahogy már itt az ülés előtt is beszéltük, hogy a polgármester urat akkor megbíznánk azzal, hogy vegye fel a kapcsolatot ilyen szakirányú cégekkel, akik ilyesmivel foglalkoznak. Ennek a jogi hátterét gondolom, hogy kell dolgozni, a rendőrséggel egyeztetni kell, és egy olyan kamerarendszert, ami adott esetben mondjuk, ha még lenne pénzügyi lehetőség, akkor bővíthető legyen, de egy ilyen alap kamerarendszert legalább helyezzünk el, és ezzel is próbáljuk azért megállítani ezt nagyon rossz folyamatot, ami sajnos elindult, és ez mindenkit foglalkoztat és nyugtalanít mind a két településen, úgyhogy valamilyen fajta választ, hogy próbáljunk meg mi is adni, és hogy az önkormányzat is mutasson valami megoldási javaslatot. De gondolom fogunk még erről beszélni, meg beszéltünk is már erről, ugye, de most a költségvetés kapcsán én ezt ezzel a kiegészítéssel szeretném, hogyha egyrészt, tehát ezzel a kiegészítéssel fogadnánk el a költségvetésünket. Nem tudom, hogy a többiek egyetértenek ezzel. Valakinek hozzászólás ehhez, kérdés? Ez a része a kamerarendszerrel az rendben. Felmerült itt még lehetőségként, hogy érdemes lenne az internetes szerződést esetleg újra tárgyalni, és akkor nem mondom, hogy hú, de mekkora költségvetési bevétel pluszt jelentene, de hát ha. Mert hogy arról volt szó itt egy-egy soron, hogy ha lehetséges és miért ne, hogy akkor próbáljuk már meg átnézni, hogy mind lehetne emelni bevételként, és mind lehetne kiadásokkal csökkenteni. Jó, itt azért voltak olyan tételek, amiket, hogyha kicsit lehetne faragni költségekből. Sajnos van, amit nem tudjuk, és egy csomó minden nem jön ki a támogatásból, meg a normatívából, de azért, amin lehet, akkor próbáljuk majd, hogyha... Rendben, valakinek? Amennyiben nincsen, Megyesbodzás község önkormányzat 2024. évi költségvetési rendeletével, aki egyetért, az készfelnyújtással jelezze. 6 igennel egyhangulag elfogadva. Mielőtt tovább menünk, annyi kiegészítést szeretnék, ugye minden évben nézzük, hogy van-e kamera fejlesztésére, telepítésére pályázat, sajnos nem, eddig nem volt, 2019 óta minden évben próbálkozunk. Még a 17-18-as években akkor került volna az egész, a két faluban, Megyesbodzás és Gábor település részre, akkor 3 millió forint lett volna. Én szerintem most olyan 8-10 millió forint körül lehet. Amire felhatalmazhatok, persze egyértelmű, ki fogok hívni, vannak ismerősök, 2-3 illetőt, aki adni fog árajánlatot, utána ezt nyilván át fogjuk beszélni. A Gábor telepi kirívó esetekre visszatérve, amennyit elmondhatok, az talán annyi, hogy az egyik illető tölti a megérdemelt jogos büntetését, a másik illető az el lett úgymond különítve és nem Gábor telepre, egy személy maradt, aki eddig nem vett részt úgymond a betörésekben, hanem
felbújtó volt, lennének a vevők a házra, el is bontanák, de az a baj, hogy a személyiségi jogát az illetőnek nem korlátozhatjuk, nem tilthatjuk meg, hogy ne jelentkezzen be egy másik házba, vagy jelentkezzen ki Megyesbodzás Gábor telep területéről. Sajnos ilyen döntést nem hozhatunk. Nem a polgármester és a képviselőtestület a hibás, mert állandóan azt kapom, hogy nem csináltok semmit. A rendőrség munkatársai végzik a dolgokat, egy-egy ügy felgöngyölítése az akár több évig is eltarthat, elhúzódhat. Első körben a rendőrséget hagyjuk és végzi a dolgát, ez nem önkormányzati hatáskör, higgyék el, hogy amit mi meg tudunk tenni, azt a közeljövőben is megfogunk. Bízunk benne, hogy most már csendesedik itt, mert ez az elmúlt 1-2 hónap alatt 4-5 betörés volt, főleg Gábor telepen. Bízunk benne, hogy nem jönnek Megyesbodzás irányába. Úgy tudom, hogy Apáca fele már vették az irányt, ott is már ez a hasonló Mester 3-os már követette egyes bűncselekményeket, de mindenkit meg fogunk védeni. Ferivel átbeszéltük, hogy a polgárőrséget miként tudnánk frissíteni. Szerintem március-április hónap környékén fogunk tartani egy nyílt napot Megyesbodzáson és Gábor telepen is. Az önkormányzat minden segítséget megad. Akár az önkormányzati gépjárművel hétvégén is járőrözési tevékenységet fogunk valószínűleg folytatni, hogy ne legyen az, hogy XY mit járkál a saját gépjárművel, ezért a Skoda ott lesz, ezzel tudunk tenni köröket. Erre friss belépőkre lenne szükségünk, lehetőség szerint fiatalokra. Még a jogosítvány az nem is szükséges, de hogyha egy-egy páros bevállal egy ilyen szolgálatot, mondjuk egy este 9-től reggel 4-ig, 5-ig, akkor már jobb lenne a közbiztonság, nyilván elöregedő település vagyunk, sok az egyedülélő, sok az idős, és őket minden áron meg fogjuk védeni, én ezt tudom. A kamerarendszerrel teljesen egyetértek, ezt bízom benne, hogy a március 16-ai testületi ülésen már érdemben is tudok tájékoztatást adni, meg ugye az árajánlatokat, és akkor majd eldöntjük. Még mielőtt tovább mennénk, még azt is el szeretném mondani, hogy volt egy ügyrendi bizottsági maratoni ülés, azon megtárgyaltunk mindent, mindenki jelen volt, és nehogy azt higgyék a kedves tévénézők, hogy 20 percig tart egy testületi ülés, ott teljesen átrágtunk mindent, nem délután 1 óra óta ülünk itt, hanem 11 óra óta, és most már lassan mindenki menne ebédelni is gondolom, ezért is menjünk tovább. 5. számú napirendi pont, Megyesbodzás község önkormányzat 2024. évi közbeszerzési terve. Feri, az ügyrendi bizottság ezt tárgyalta? Igen, tárgyaltuk és elfogadásra javasoljuk. Valakinek ehhez kérdés? Amennyiben nincsen, Megyesbodzás község önkormányzat 2024. évi közbeszerzési tervével, aki egyetért, az kézfejútással jelezze. 6 igennel, egyhangulag elfogadva. 6. számú napirendi pont, Varga Gábor polgármester 2024 évi szabadságának ütemezése. Az ülés vezetését Restály László alpolgármester úrnak adnám át. Köszönöm. Tisztelettel köszöntöm a testület tagjait. Talán abban kezdeném, hogy valamennyien tudjuk, hogy 2024. július 9-én önkormányzati választások lesznek, és éppen ezért a polgármester úr szabadságát szeptember 30-áig határoztuk meg, és a polgármesternek 2024. szeptember 30-ig 19 munkanap és alapszabadság és 11 nap pótszabadság jár, amit még ki kell egészíteni 20 nap szabadsággal, amit 2023 évben nem tud kivenni, és így az összszabadsága a polgármester úrnak 50 nap 2024-ben szeptember 30-áig. Ezzel kapcsolatban, ha valakinek van hozzászólása, tegye meg.
megkaptuk az előterjesztést, és abban meg szerepel az is, hogy a polgármester úr hogy ütemezte a szabadságát, hogy fogja kivenni ezt az 50 napot szeptember 30-áig. Ha nincs senkinek hozzászólása, akkor felolvasnám. Megyeszbodzás községi önkormányzat képviselőtestülete megállapítja, hogy Varga Gábor foglalkoztatási jogviszonyban álló polgármester 2023 évről 20 nap kinevett szabadságot hozott át, 2024. szeptember 30-ig 19 munkanap alapszabadság és 11 nap pótszabadság illeti meg, így 2024 évben a szabadság napok száma összesen 50 munkanap. A képviselőtestület Varga Gábor polgármester 2024. szeptember 30-áig igénybe vető 50 munkanap szabadság ütemezését az előterjesztés mellékletét képező ütemterv szerint hagyja jóvá. A polgármester úr 2024 évben összesen 50 nap szabadságot vesz ki. Aki ezzel egyetért, azzal kérem, hogy készfelnyújtásra szavazzunk. Nem tudom, a polgármester úr szavazni. Tartózkodni fogok. Hogy? Én tartózkodni fogok. Tartózkodni. Akkor aki ezzel egyetért, kérem. Kérdésem lehet. Bocsánat, és most nem a nyelvtanon lovagolok, de dehogy nem. A határozati javaslatban az van odaírva, hogy a polgármester úr 20-24 évben összesen 50 nap szabadságot vesz ki. Nem vehet ki, hanem vesz ki. Elfogadjuk. Oké? Oké. Akkor szeptember 30-ig polgármester úr ki is veszi az 50 napot. Nagyon bízom benne, nyilván tudod, hogy milyen tragédia mentünk keresztül, nyilván június után szerettem volna mindenféleképpen otthon lenni, nem esedékes volt, de nagyon szívesen az utóbbi 2-3 hónapot bármelyik képviselőtestületi taggal elcserélem. Azért, hogy ahol még az alpolgármester se írhat alá, oda nekem kellett mindenhol menni, egyedüli élő tanú Kocsis Istvánné. Gabi, félre ne érts, a világ értsen, csak vagy javítsuk ki, hogy ennyit vehet ki. Ki fogja venni, nyugodjál meg. De vegye is ki, mert akkor ki fog égni, ha nem veszik ki. Menjen is, és ha lehet, akkor ez mindenképpen jó, tehát ez minden. És nem akarunk cserélni veled az évre, meg azt se vonja kétségbe senki, hogy mész, jössz, amikor kell, meg amikor nem kell, akkor is. Már nem, hogy nem kell, mert mindig kell, tehát ez szó se róla. Ezért mondom, hogy valóban kiegészítve tényleg volt olyan, hogy megbeszéltük a polgármester úrral, hogy mikor megy szabadságra, és utána később között, hogy sajnos nem tudja kivenni akkor a szabadságot, mert valóban olyan helyre kellett menni, ahol ő neki kellett megjelenni, mint polgármesternek, csak ő írhatott alá, tehát akkor persze, meg változhat. Akadnak ilyen helyzetek. Meg változhat, csak na. Igen. Aki ebben a határozati javaslattal egyetért, kérem készfelnyújtásra szavazzunk. 5 igen, tartózkodott 1, polgármester úr ellenszavazat nem volt. Köszönöm, annyit szeretnék hozzátenni, hogy február 5-től 12-ig szabadságon leszek. A polgármester úr kérlek képviselj mindenhol, legközelebb február 13-án leszek, és a telefonomat is ki fogom kapcsolni. Lehetünk tovább. Hajrá! 7-es számú napirendi pont 2024. évi Gábor telepi falunap. Képviselőtestület felhatalmazott, biztos sokan meg vannak lepődve, már nem csak ezt, de már a augusztus 20-ait is megszerveztem, megrendeztem. Nézzétek át, egyedül véleményem szerint csak a főzőversenynél a nevezési díj meghatározása maradt a képviselőtestület részéről. Annyit mondhatok még, de hát tudja mindenki az előző napi rendi ponttal kapcsolatban, hogy azért, hogy június 9-én lesz a önkormányzati szavazás, ennek a testületnek szeptember 30-áig tart a mandátuma. Így van. Ja, igen. Tehát, hogy a polgármester gondolkodik a falunapokban, gondolom ez ezért is van. Persze. Igen.
Mert tavaly mennyi volt a nevezési díj? Mert tavaly már volt nevezési díj. 1000 forint. 1000. Így is volt 20-21 nevező. Hát ugye megbeszélt, hogy igazából csak a hús nézzük is minimális. Igen. Feltételek De- ugyanúgy maradnának a 3 kg hús, meg az ugyanúgy. Igen. Ugyanúgy persze maradna. minden, ahogy a tavalyi évben. Legalább úgymond az eredményhirdetésre a 3 díjat meg tudjuk belőle venni. Jó. Maradjon ugyanúgy 1000 forint. Nem értem. Én nem bántanám. Legalább elmutatják az emberek, hogy legalább ezt nem emelte senki. Jelképességem. Visszakarsz. Jó, akkor 1000 forint maradjon ugyanúgy. Maradjon. Laci bácsi, Maradjon. doktornő. 3 kiló, ugye? Igen. most az 1000 forintról beszélünk. Nem a Tehát 3 3 kilóról. kiló annyit fog kapni Így van. az 1000 forintért. Hát, Doktornő, nincs megjegyzés, vélemény? neki kevés az Nem megyünk szembe a többiekkel, hogy egy jelképes nevezési díj. Ez abszolút jelképes. Na, tehát, hogy bocsi, tehát jogos a 2 pont az a része, hogy tényleg jelképes, de mikor 500 forintért veszel egy péksütit, meg 600-ért egy péksüteményt, akkor azt gondolom, hogy Hát 5-en vagyunk már szerintem, hogy az 1000 forint az jó lesz. akkor Jó, ha nincs senkinek kérdés, akkor Megyesboldás község önkormányzat képviselőtestülete úgy dönt, hogy a 2024. évi június 15-én tartandó Gábortelepi falunapot az alábbi programelemekkel elfogadja. Aki ezzel egyetért, készfénymutatással jelezze. 6 igennel, egyhangulag elfogadva. 8-as számú napirendi pont, Délbékési Kistérség többszélű társulási megállapodás módosítása. Ez csak annyi, hogy 3 település kilépett, Végegyháza, Nagybánhegyes, Magyarbánhegyes, ez csak erről szól. Mindenki tudjon róla, ez tulajdonképpen egyéb dolgot nem igényel. Valakinek kérdés, kérés? annyiszor beszéltük, hogy van még bármi értelme ennek a... Június 9-e után erre a kérdésedre visszatérünk. Jó. Köszönöm. Jó, ha nincsen, akkor Megyesbodzás község önkormányzatának képviselőtestülete a Délbékési Kistérség többcélú társulási megállapodásának módosítását, a határozat mellékletét képező tartalommal elfogadja, felhatalmazást kap a polgármester a megállapodás módosítás aláírására. Aki ezzel egyetért, készfénymutatással jelezze. 6 igennel, egyhangulag elfogadva. Bejelentések. Csernó képviselőasszony. Igen, szeretném, Igen. megkeresett a Nagycsaládos Egyesület vezetője, a Gulyás Györgyné, hogy 20 éves lesz a Nagycsaládos Egyesület ebben az évben, és szeretne támogatást kérni az önkormányzattól. Személyesen és telefonon is beszéltem vele, hát beszéltünk egy összeget, persze majd be fogja nyújtani papíron is, csak megkért, hogy vezessem elő, és 200 000 forintot szeretne erre az alkalomra kérni, vagy nem tudom, hogy jó a kifejezés, és kéri, hogy tárgyaljuk meg, vagy beszéljünk róla, és írásban is be fogja nyújtani. Köszönöm szépen. Képviselőtestületek mi a véleménye róla? Én úgy gondolom, hogy egyszer egy 20 éves fennállásának egy Gábortelepi civil egyesületnek, hogy minél színvonalasabb legyen a rendezvény, szerintem nincs akadálya 200 000 forintnak. Támogatom. Köszönöm szépen. Jó. Akkor Írásban, vagy nem írásban, hanem én szóban esetleg mondhatok-e bármit, vagy tegye meg írásban? tegye meg írásba a kérvényét, a képviselőtestület képviselőtestület által jóváhagyásra kerül, de aki egyetért vele, azért szavazzuk meg.
6 igennel egyhangulag elfogadva, és Köszönöm akkor a szépen. kérvényhez legyen igazítva. Doktornő, bejelenteni való? Be kell itt jelenteni? Egyébként nincs. Jó, akkor megyünk tovább. Laci bácsi, Nincs. Szabina, Én Feri? elnézést, én még szerettem volna ott, amikor a ügyeleti bizottságén tárgyaltuk a szociális normatívánál, hogy most egy kicsikét többet kap majd az önkormányzat, hogy akik elkövették ezeket a bűncselekményeket, azoktól, ha lehet, akkor valamilyen címszóval vonjuk meg. Tehát én azt gondolom, hogy az ne kapjon innen a közpénzből bármilyen támogatást, vagy bármilyen szociális juttatást ebből a faluból, ahonnan ő lopott. Teljesen egyetértek vele. Kocsis Istvánné a szociális ügyintézője. Akkor Majd ővel meg tudom, kell hogy van-e beszélni. ilyen, ha kell, akkor határozzunk róla, hogy az Talán, nem hogy kaphat. hogy lehet rá És megoldást innentől kezdve senki. Mert a Tehát rendelet nem erről szól. Tehát, hogy a rendelet nem teszi lehetővé. A rendelet az de a rendeletet nem tudunk olyat módosítani, hogy az, aki lopcsal hazudik, az ne kapjon. Addig, amíg nem Hát nagyon sajnálom. Én is. Jó, hát ami a jogszabályban meghatározott kötelezettségünk, ugye azt teljesíteni kell, de azon fölül semmilyen támogatásba vagy segítségben ne részesüljön. Én úgy gondolom, hogy Jó, köszönöm. hogy ezt így lehet megfogalmazni, mert így van, amit a jogszabály szerint adni kell, azt adni kell, azzal sajnos nem lehet mit csinálni. De vannak azért olyan jellegű dolgok is, amit az önkormányzat vállal. Ilyen volt, mit tudom én, a fa osztás, vagy akármi, amit nem a jogszabály határoz meg, hogy nekünk kell adni. Hát azokat szerintem lehet. Jó, akkor Át kell kérném nézzük, szépen, igen. Nézni, hogy akkor Át erre kell hogy nézni. lesz lehetőség. Jó, És köszönöm. módosítani ezt szerint. keressünk rá lehetőséget akkor. Igen. Jó? Tehát keressünk rá lehetőséget, azt gondoljuk, hogy senkinek semmi? Köszönöm. Magamat hagytam a legutoljára, de ígérem, rövid leszek. 2024. évi Magyar Falus pályázatunk benyújtásra került. Várjuk a pozitív elbírálást, és bízunk benne, hogy Gábor telepen a gyermekek számára egy játszóteret létre tudunk hozni. Február 15-én testületi ülést kell tartsunk mindenféleképpen, ugyanis most hívtak egy jó másfél órával ezelőtt, hogy a Kultúrház 2,5 év után az első szakmai beszámolót jóváhagyták. Az azt jelenti, hogy február 15-én mindenféleképpen kell testületi ülést tartanunk ahhoz, összeférhetetlenségi nyilatkozat, stb., hogy végre már menjen közbeszerzésre, mivel nyílt közbeszerzés lesz. Nyilván ennek is a lefolyása, amire a közbeszerző már mindenki van választva, csak neki el kell készíteni az anyagokat. Most mondok valamit, február 17-én vagy 19-én be lesz nyújtva, onnantól kezdve 15 nap, mire megfelebbezik még 15 nap, mire a képviselőtestület kiválasztja, az valószínűleg március 16-ai testületi ülés lesz, onnantól kezdve a 11. napon lehet szerződést kötni. Most már úgy gondolom, hogy minden sinem van végre már. Április elején valószínűleg elindul a kultúrfelújítás is, ezt most már nem tudják se áthúzni, se többet kérni, Újra kérni. újra kérni. Ugyanazt. Semmit nem tudnak ezzel kapcsolatban, végre eljutottunk ide. Már nekem. A Petőfi utcáról ugye megtörtént a szerződéskötés, most a Táncsicsdák és a Gárdonyi utca terveket kaptuk meg, azt átdolgozzák, utána átküldjük felülvizsgálatra a kincstárhoz, amint ott jóvá hagyják, mivel évvégéig le kell zárni a projektet, ha jóvá hagyják, de erről úgyis fogok tájékoztatni mindenkit időben, akkor olyan szeptember-október környékén ez a 3 utca is aszfalttal lesz, aszfaltos út lesz, hála jó Istennek. És az elmúlt 2-3 napban Erikával nagyon sokat dolgoztunk, majdnem tegnap este 10 órakor tettük le egymással a telefont, ugyanis 29-én este 10 órakor jött egy e-mail, amit nem vettünk észre nyilván, mert mindenki otthon van, 30-án reggel 8-kor, hogy a 2025-2035 éves tervekre vonatkozólag 30-án 12 óráig legyünk szívesek visszaküldeni, hogy mit szeretnénk megvalósítani. Azaz reggel fél 9-től délig ezt szedtük össze, hogy 11:58-kor el tudjuk küldeni. Én otthon voltam be. Elküldésre került,
Tegnap egészen 20 óra utánig vártuk, hogy megérkezzen az e-mail, hát 21 órakor célba is ért irányunkba, 13 e-mail címre kellett tovább küldenünk. 2024.01.31 éjfélig. Szóval be van nyújtva, bízunk benne, hogy lesz valami. Szerintem több település sem tudta ezt benyújtani, ami a legfontosabb, hogy belterületi utakra lett beadva 450 millió forint értékben, illetve a meglévőknek a felújítására, az még plusz. Sportpálya, kézilabdapálya, palánkos féltetős kialakítására több mint 200 millió forintot adtunk be. Gábor telepen a nyugdíjas klub felújítására, vizes blokkos kialakításával több mint 100 millió forintra adtunk be. A könyvtár épületének teljes felújítására 80 millió forintra adtuk be, illetve szennyvíz beruházást beadtuk 3 milliárd forintra, úgy, hogy a lakosságnak ne kerüljön többletköltségbe, esetleges csatlakozás vagy rákötés, illetve az önkormányzattal szemben levő iskolára adtuk be az idősök otthonára a tervet 500 millió forint értékben. Ha csak a fele megvalósul, már örülünk neki. Nem tudtunk mit csinálni, ezt nagyon gyorsan pikpak össze kellett tenni a terveket, de a miénk bent van. Ez így röviden ennyi, és akkor van még egy nagyon fontos dolog, az pedig a Tóth Konyha Kft. Február 8-án lesz a bírósági eljárás, az ügyvéd úr fog képviselni bennünket. Nyilván másodfokon végre már nagyon szeretnék bemenni én is. Ennyire még nem akartam bíróságra menni talán soha. Akkor ott beidéztünk a tanokat, az önkormányzatunk dolgozói lesznek ugye, meg jó magam, és amennyiben még ott is akadályokba ütközünk, akkor azon képviselőtestületi tagok is be lesznek hívva, akik 2021.07.14-én a testületi ülésen itt voltak, és végighallgatták itt a Tóth Györggyel való egyezkedést. 21. Jó hallottad, 21. Szóval, hogy egy-egy ügy, mennyi idő telik el egy-egy ügy között, mire polgári peres eljárásra kerül a sor. És akkor erről szeretnélek volna benneteket tájékoztatni. A közvilágítás korszerűsítésének tárgyalásával fogjuk folytatni. A következő testületi ülésen mindenről be fogunk számolni. Most tartunk egy kis szünetet, és utána folytatjuk. Nem bejelentés, csak egy kérdés. Itt az ügyrendi bizottságnál, szintén a költségvetésnél szóba került a külterületi út, hogy jól van, nem jól van a széle, hogy az ügyben van még valami? Lesz még. Persze, hogyne. Először is kell egy földmérő, de egyszarvú is lehetnék, és nem vagyok. Sorban nem akarok tippelgetni, de a régi idősek azt mondják, hogy egy 6 méteres útnak kell lenni, de mivel kiszántottak, vetettek, ültettek, mindent csináltak majdnem az útig, az a termény, ami valójában nem az övéké, mert az a mi földterületünk, nem akartak a kivitelezők, nem akarták bántani a projektet, nyilván az idejében le kell zárni, és azáltal ki is lesz méretve, és meg lesz csinálva az 50-50 centi patka is. De valahol most is ott indul el az első sorvetés az út, tehát a beton, vagy nem a beton, hanem az aszfalt, és aztán az első sor egy fél centire, az első húzasor. Igen, csak még nincs meg a kiméretés, addig nem akarok a gazdákkal összemenni. Okay. Kiméretés után már lehet. Pedig ettől már fel is de hogy ez mikor lesz, mert ha megint ott tartunk, hogy nem akarjuk, hogy veszteség érje a termelőket, akkor hogy még akkor ne kelljen aratni a búzát, mert most elvetette, az neki már mínusz, mert elvetette akkor. De nagyon jó tudja, hogy nem az övé. Nem, ez se. Már jó, de hát nem vagyunk rajta. Tájékoztassuk már akkor még kamerába az érintetteket, hogy jó hogy lenne, ha ők is tudnák, hogy következik ez a... Következni is fog. Jó, köszönjük. Ennyi, akkor. Köszönjük szépen.